Varga Viktor vagyok, Tatabányáról. Az iskolai környezetem nem mondható sokszínűnek. Kevés az egyedi, különleges egyéniség, de nem csak iskolai szinten. Ezért is lehet az, hogy én a különbözőségeket nem csak pozitív dolgokként tapasztalom meg. Amit feltűnő, más, különleges vagy egyedi, az a fővárosban teljesen hétköznapinak és elfogadottnak számít. Itt a sokszínűségemet szinte mindenhol csak rosszalló tekintetek követik. Persze a negatív dolgok mellett van pozitív oldala is a különbözőségeknek, hiszen sokan felfigyelnek rám olyanok is, akiknek tetszik és elfogadják az egyéniségemet. Hogy megmutassam sokszínűségemet, kreativitásomat, jelentkeztem a Megruházak című műsorba, amit fiatalkorom ellenére én nyertem meg. Számomra, amely a sokszínűséget első ránézésre tükrözi, az a külsőségekben, az öltözködésben, hajviseletben, hajszínben, vagy akár a tetoválásokban és piercingekben mutatkozik meg. Ezáltal fejezheti ki önmagát leginkább az ember első ránézésre. De a sokszínűség nem csak külsőségekben mutatkozik meg, hanem fantáziában és tehetségben is. Minden éremnek két oldala van. Azzal, hogy különbözőek vagyunk, van pozitív és negatív oldala is. Én úgy gondolom, hogy merjünk önmagunk lenni, és fejezzük ki önmagunkat.